bien, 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 esas palmas, ¿eh? Jag måste säga att det är det. Jo, mamma gick så olja. Jag måste säga att det är det. Ide, här är vagnen. És előre megy a kis dízzel. Beszorult a kis dízzel, két fok a cipeli. Beszorulva a kocsik közé. Pont középen lesz a kis mozdok. Na kapra kereket? Na. Jöttem kapra kereket. Okay.
이제 오고서.